Na, de igen. Jönnek. Na mi a faszom van ma? Elbaszták. Miért? Figyelj, geci futál. Gyerünk van! Na! Hajrá! Húzd meg! Húzd meg! Gyerünk van! Húzd neki! Na, mi lesz? Nyomd neki! Hajrá! Húzd ki! Csomó lesz! Csomó lesz! Gyerünk! Adjál Csomó! neki! Várd be! Ez az! Hát mit a fasz üveg elzott, hallod? Rakodj! De nő. Na vansz meg! Kurva isteni! Kollega! Kollega! Kicsit el ezt a csövetek, nem? Kicsit lyukas a cső, nem? Gyújts alá a picsába!